Szeretettel köszöntök mindenkit innen a házi karanténból, ez a 14. nap, elvileg tehát ez az utolsó napom, amit még ugye karanténban kell töltenem, és hát úgy tűnik, hogy nem fogok belehalni a koronavírusba, annak ellenére, hogy ezt kívánta Gyurcsány Ferenc egyik propagandistája, valami Homonnai Gergely nevű nyomorult, viszont a jelek szerint az én szervezetem megküzdött ezzel a COVID-19 nevű megbetegedéssel, és ha már itt tartunk, akkor a tapasztalataimat, a betegség második szakaszának tapasztalatait is megosztanám önökkel, hát ha tanulságos lehet. Az elmúlt egy hét alatt már a náthára, influenzára utaló tünetek közül semmi sem jelentkezett, tehát nem volt se lázam, se hőemelkedésem. Egyetlen egy nagyon jellegzetes tünet az, ami megmaradt, ez a légszomj, a nehéz légzés. Ugyanakkor nagyon érdekes, hogy a tüdőgyulladásra utaló jelek viszont nem voltak, tehát én azt gondolom, hogy nem volt tüdőgyulladásom, és nem is voltam gyenge, nem voltak igazából semmilyen tüdőgyulladásra utaló jelek. Olyan volt, mintha ez a vírus tényleg közvetlenül a tüdőt akarta volna megtámadni. Nagyon furcsa érzés volt, soha korábban ilyet nem tapasztaltam, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy számomra egyértelmű és evidens, hogy ez az új vírus, ez létezik. Volt korábban is koronavírus, a nátha okozói között is van koronavírus, de ez az újfajta koronavírus, ez nyilvánvalóan egy új vírus. Ezt csak azért hangsúlyozom ennyire, mert kaptam olyan üzeneteket, illetve voltak olyan kommentek, amelyek kétségbe vonták, hogy egyáltalán létezik ez a koronavírus, és azt gondolták, illetve azt mondták, hogy ez csak egy szokásos influenza nátha. Az én személyes tapasztalataim, amihez még ugye párosult az, hogy elveszítettem a szaglásomat, tehát még mindig nem érzem a szagokat, illetve az ízeket, hát soha korábban ilyen nem történt. De mindezzel együtt továbbra is azt mondom, hogy én abba a 80-85%-ba tartozom, akik enyhe tünetekkel, vagy ugye nagyon sokan, szerintem a legtöbben tünetmentesen átvészelik ezt a járványt. Ennek ellenére azért ugye sokan korábban azt is írták, hogy milyen érdekes, hogy híres emberek nem halnak bele ebbe a járványba. Hát ugye azért most már ezt nem mondhatjuk el Magyarországon, például Szőcs Géza, a miniszterelnök kulturális főtanácsadója 67 évesen belehalt a koronavírus szövődményeibe, de nem csak 67 évesek, hanem a 28 éves cigány politikus, a Demokratikus Koalíció politikusa, ugye itt Homonnai Gergely, a Gyurcsány párt propagandistájának üzenem, hogy ezért sem jó másnak a halálát kívánni, mert most éppen egy párttársa, egy DK-s politikus halt ebbe bele, 28 évesen teszem hozzá, úgyhogy gyakorlatilag egészséges volt, cukorbetegséggel küzdött egyébként, és ha már a 28 éves DK-s cigány politikust szóba hoztam, ugye ez azért érdekes, kicsit olyan, mint a karma, mert Balogh Lajos paci volt az, aki állandóan üzengetett nekem, már ott volt Törökszentmiklóson is, ahol mindenféle hazugságokkal hergelte a helyi cigányságot. Sziasztok! Ma reggel kaptam az információt, hogy a törökszentmiklósi romákat az éjszaka támadás érte. Megérkeztek a nácik mikrobuszokkal, terepjárókkal, két családnak a házába is bementek, betörték az ajtókat, ablakokat, közben azt ordibálták, hogy megdöglöttök büdös cigányok. De üzen nekem Balogh Lajos paci a sályi tüntetésünk után is. Üdvözlök mindenkit! Most Toroczkainak szeretnék üzenni személyesen. Kedves Toroczkai úr! Láttam a videót, amiben arról beszél, hogy fel fogja jelenteni azokat a romákat, akik Sálynál egy spontán demonstráción vettek részt. Most ez a feljelentéshez adnák egy kis segítséget. Bevállalom azt, hogy én is ott voltam, Balogh István Lajos, születtem 1992. október 11-én Budapesten. Amikor pedig a Deák téri késelés áldozataira emlékeztünk meg, akkor feldúltan újra videó üzenetben szólított meg, és ott azzal fenyegetőzött, hogy ásott halomra fognak jönni. Hát az a helyzet az előbbi videóra reagálva, hogy én nem jelentettem föl, és nem is fogom már feljelenteni Balogh Lajos pacit, és hát most már úgy tűnik, hogy nem fog jönni ásott halomra sem. A magyar demokratáknak pedig kötelessége ásott halomra lemenni és felemelni a szavunkat,
a szélsőséges eszmék ellen. Tehát ez a tény, Balogh Lajos paci halála egyben cáfolja azt is, amit egy tavaszi riport során a nyíregyházi roma telep vagy cigány telep, az úgynevezett Gusev lakótelep lakói mondtak el az arra látogató riporternek. Ők ugyanis azt mondták, hogy gyakorlatilag a cigányok immunisak a koronavírusra. Konkrétan azt mondta az egyik helyi lakos a nyíregyházi Gusev lakótelepen, hogy maga hamarabb belepusztul, mint mi immunisak vagyunk, és arra a kérdésre, hogy nem félnek-e a járványtól, ez volt a válasz: a cigányokban még a villám sem csap, magának kéne inkább félnie. Tudjuk tehát azt, hogy a vírus létezik, és azt is tudjuk, hogy az emberek 80-85%-a enyhe tünetekkel vagy teljesen tünetmentesen át fogja vészelni ezt a járványt, de minthogyha a magyar kormány nem igazán tudná, hogy mit kezdjen ezzel a járványhelyzettel, pedig hát legalább fél éve volt már arra, hogy felkészüljön rá. És korábban is kritizáltam már például a szeptember eleji teljes hermetikus határzárat. Ugye azóta kiderült, hogy a határzár ellenére a járvány berobbant, és sajnos azt látni lehetett, hogy ezt nem fogjuk tudni majd elkerülni, viszont komoly károkat okozott a magyar gazdaságnak eddig is az a határzár, amely már csak azért is őrület, mert szomszédos országok, mint például Szlovákia vagy akár Ausztria sokkal jobban és hatékonyabban kezelte az egész járványhelyzetet, mint éppen a magyar kormány. És azt is látjuk, hogy most viszont teljes lezárásra készül a kormány, ami újabb károkat fog okozni a magyar gazdaságnak, miközben egyébként a kiszolgáltatott korosztályokat pedig nem tudja hatékonyan megvédeni, sőt éppen akkor fognak a magyar emberek többsége akkor fog találkozni a koronavírussal decemberben vagy akár januárban, amikor a D-vitamin szint a legalacsonyabb az emberi szervezetben, már pedig az orvosi konszenzus, hogy a D-vitamin az egyik leghatékonyabb támogatása az immunrendszernek a koronavírus elleni harcban. És hát nagyon kedves, hogy Szijjártó Péter, aki most hozzám hasonlóan karanténban van, és szintén COVID-19 betegséggel küzd, kiposztol egy olyan képet, ahol az látható, hogy a kínai külügyminiszter lótuszvirág kapszulát küldött, és nagyon szép üzenetet küldött most a beteg Szijjártó Péternek, de én inkább azt várnám a magyar kormánytól, hogy kérdezze meg Kínát arról, hogy hogyan is indult el ez a világjárvány onnan Wuhanból, ahol éppen milyen érdekes, található egy olyan laboratórium, ahol ehhez hasonló vírusokkal kísérleteztek. És ha már itt tartunk, az amerikai külügyminiszter Mike Pompeo még tavasszal arról beszélt, hogy az amerikaiaknak és az amerikai titkosszolgálatnak bizonyítékai vannak arra, hogy nem természetes úton indult el Wuhanból ez a járvány, viszont nagyon érdekes, hogy utána ezeket a bizonyítékokat nem mutatták be, soha többet még Donald Trump sem igazán beszélt erről. Reméljük, hogy nem azért, mert rájöttek amerikai milliárdosok is arra, hogy akár ez nekik is, számukra is komoly haszonnal kecsegtet. És ha már Donald Trump, akkor természetesen az amerikai választásokról is ejtek egy-két szót. Az azért most már elég egyértelmű, hogy nem volt teljesen tiszta ez a választás Amerikában. Ugye láttunk olyan fényképfelvételeket, ahol a szavazatszámlálók egyértelműen, nem is titkoltan kifejezték azt, hogy melyik jelölttel szimpatizálnak, vagy nézzék meg mondjuk ezt a videófelvételt, ahol egyébként egy színesbőrű szavazatszámláló látható, aki nagyon dühösen néz egy-egy szavazatot, és az is látható, hogy aztán összegyűri ezeket a papírlapokat, és bedobja a szemétkosárba. And then flips off a ballot and then crumples it up. That's not voter fraud. I don't know what is. És hogy mi vár majd most Amerikára? Hát a demokrata álom, ugye Joe Biden, illetve az ő helyettese Kamala Harris, aki
egy igazi színes egyéniség, a demokrata álom megtestesítője. Egyébként rossz nyelvek szerint nem a 78. életévét taposó Joe Biden, hanem Harris fogja vezetni majd az Egyesült Államokat, és azon keresztül szeretné majd vezetni a világot is. Ugye Kamala Harris egy igazi színes jelenség, ahogy mondtam, a demokrata álom, hiszen édesapja feketebőrű, afroamerikai, édesanyja pedig indiai, a férje pedig egy brooklyni születésű zsidó ügyvéd, tehát tényleg nagyon boldogok lehetnek a demokraták, minden Pride felvonuláson Kamala Harris ott van. És én azt sem gondolom, hogy a rasszizmus megszűnik majd az Amerikai Egyesült Államokban, csak máshogy fog majd megnyilvánulni, ahogy például ebben a videóban láthatják, a rasszizmus az igazából már a fehérek ellen nyilvánul meg, de ez ugye nem szokott vezető hír lenni a médiában, és önmagában már talán az is gond, ha valaki egyszerűen csak fehér, nem is kell tennie semmit, már is megkapja a támadást, hogy ő fehér felsőbbrendűséget hirdet, ahogy azt ebben a videóban láthatják. Érthető tehát, hogy azok a fehérbőrű emberek, akik felépítették Amerikát, és akik nagy arányban szavaztak most Donald Trumpra, vagy mondjuk az európai nacionalisták siratják Trumpot, én azonban egy újfajta megközelítéssel szeretnék arra rávilágítani, hogy valójában Donald Trump saját magának köszönheti a bukását. Donald Trump azt ígérte, hogy elismeri majd Jeruzsálemet Izrael fővárosának, na ezt tökéletesen meg tudta valósítani, hiszen az amerikai nagykövetséget el is költöztették, átköltöztették Jeruzsálembe, vagy például újra szankciókat vezettek be Irán ellen, arra hivatkozva, hogy megsértette az atomegyezményt, pedig még az Európai Unió szerint sem sértette meg Irán. Tehát amit a zsidóság, amit Izrael érdekében tenni tudott, azt maximálisan megtette Donald Trump. A helyzet azonban az, hogy ezért nem sok köszönetet kapott cserébe. Nézzék csak például, hogy hogyan szavaztak az amerikai zsidók. A National Public Radio, vagyis az Amerikai Egyesült Államok leghíresebb közszolgálati rádiója bemutat egy olyan táblázatot, amelyből az derül ki, hogy még a muszlimok is nagyobb arányban szavaztak Donald Trumpra, mint az egyébként agyondédelgetett zsidók, akiknek mindössze 30%-a választotta Trumpot, és mintegy 70%-a szavazott Joe Bidenre. De nem csak a zsidóság miatt bukott Donald Trump, hanem a másik nagyon-nagyon fontos olyan ügy, amely ellen harcolhatott volna, az a közösségi média, amely közösségi médiát éppen Donald Trump használta a legjobban, de az a közösségi média, amely eldöntötte most az amerikai választásokat. Hiába követi 88 millió ember például a Twitteren Donald Trumpot, a Twitter konkrétan kampányolt Joe Biden mellett, például akkor, amikor egyszerűen nem engedte közzétenni a Bidennel kapcsolatos korrupciós ügyeket, vagy akkor, amikor Donald Trump tweetjei, üzenetei mellé oda tette a maga véleményét, vagy akár kitakarta ezeket az üzeneteket, de nem csak a Twitter, hanem a Facebook is beavatkozott az amerikai elnökválasztás folyamatába, például akkor, amikor közvetlenül a választások előtt egy 300 000 fős Donald Trumpot támogató csoportot egyszerűen csak úgy töröltek. Donald Trump pedig ahelyett, hogy megregulázta volna a Facebookot, a Twittert és a többieket, ehelyett elnöksége alatt minden eszközzel védte őket,
például Franciaország ellen 2,4 milliárd dolláros büntető vámot vezetett be, csak azért, mert a franciák egyébként ebben az esetben nagyon helyesen megkívánták adóztatni az amerikai technológiai óriás cégeket, mint például a Facebook, vagy éppen a Google. Hát a zsidósághoz hasonlóan ezek az amerikai tech óriások is úgy hálálták meg Donald Trumpnak, hogy elnöksége alatt nagyon keményen kiállt az érdekeik mellett, hogy ellene kampányoltak a választások során. Így aztán azt kell, hogy mondjam, hogy egyrészt Donald Trump elnöksége messze nem volt makulátlan és messze nem volt tökéletes, de valójában saját magának köszönheti, hogy elveszítette a választásokat.